Árpás László sonkamester vagyok. Pár héttel vagyunk húsvét előtt, és itt egy remek alkalom, hogy megmutassam a sonkáimat. Gyertek, menjünk le a pincébe, és nézzük meg együtt ezeket a húskölteményeket. Megérkeztem a húsos kincses kamrámban. Ezt szeretném megmutatni nektek, ezt a sonkát. Ez egy igazán hosszan érlelt, csak sóban. Semmi más fűszer nincs benne. Megillatolom. Kár, hogy nem érzitek, ez csoda. Nagyon finom, tiszta tenger, mintha lent lennék az Adrián. A másik sonkám a hamamanga, egy nagyon régi recept alapján készült. Ugye az alapja egy mangalica sonka, sóbors fokhagyma és vörösbor. Kötök rá egy hálót, és itt szárítom 2 éven keresztül. Szintén meg tudjuk próbálni, szúrunk és illatolunk. Ezért a húsvéti kötözött füstölt sonkáért jöttünk. Nagyon finom füstölt illata van. Most azt fogom csinálni, hogy fölviszem, és megmutatom nektek, hogy hogyan kell ezt elkészíteni. Nagyon örülök, hogy végre megmutathatom nektek az új konyhámat. Csapjunk bele a lecsóba, főzzük meg a sonkát. A sonka főzéséhez nem használunk mást, csak babérlevelet. Imádom. És bors, zöld bors. Ezt én egy kicsit megtöröm mozsárban, az aromák felszabaduljanak. Tehát a fazekunkba öntünk vizet, belehelyezzük a sonkánkat, jönnek a fűszerek, ugye, babérlevél, csak 3-4 darab, nem kell több, bőven elég. Így, hozzátesszük a borsot, ugye a tört borsot, így szépen, így, és hagyjuk a vizet gyöngyözni. 2 óra múlva ránézünk a sonkánkra, egy fogvájóval. Megszúrjuk a sonkánkat, ha még kemény, hagyjuk tovább főzni. Fél óra múlva ugyanezt tesszük, és addig nézzük, amíg könnyen belemegy. Ahhoz, hogy a sonka nagyon finom legyen és ízletes, félrehúzzuk, benne hagyjuk a főzővízben, és másnap hidegen fogyasszuk. Amíg ez itt fő, addig készítek tormát úgy, ahogy én szeretem. Egy ilyen torma családnak az ünnepekre elég. Ebből most egy kicsit lereszelünk, de amennyiben a gyerekeknek egy picit erős, azt az adagot tegyétek be a sütőbe, az elveszi az erejét. Ilyen kevés torma elég is nekünk. Ezt a tormát most összekeverjük tejföllel. Teszünk bele 2 kanálnyit. Így. Ebben semmi más fűszert nem teszek. Jó étvágyat kívánok!